Luis Fernández sorsdöntő góljával. Itt most a mérkőzésen 11-est értékesítő Zidane nem rúg 11-est. Nem tudni hol van. Valahol az öltözőben. Elmegy a kupa mellett, amelyet ki tudja, hogy megcsókolhat-e ma. Most még nem szabad hozzáérnie. A közönség énekel. Rajtuk nem múlik semmi. Buffon papíron jobb 11-es ölő, mint Barthez. De hát itt már semmi sem számít. 5 név először, és aztán ki tudja. Ez a Buffonnak is vannak negatív élményei. 2003-as BL döntő Milán Juventus. A Dida a 11-es párbajban legyőzte őt. Na most egy tippet, ha kérhetek. Nagyon nehéz bármit is mondani, ez az idegek harcait, amelyik csapatban a játékosoknak tisztább a feje, azok előnyben lesznek, és azok fogják ezt megnyerni. Itt a büntetőknél egy ilyen világbajnoki döntőn el kell határozni, hogy hova rugom, oda menni és keményen elvállalni. Ha egy picit is valamelyik játékosban egy pici félsz, van egy kis bizonytalanság, annak nem szabad oda menni, de ezt gondolom tudják a mesterek, tudják a játékosok, és csak olyan játékos vállalja, aki biztos magában. Mind a két csapat lehet akár lélektani előnyben. A franciák, mert 10 fejezték be, jobban játszottak. Inkább benne volt a gól a hosszabbításban az ő játékukban, Buffon koncentrál, lassított képen, ugye Zidane fejesére gondoljunk. És mellettük a közönség most. Már kivéve nyilván az olaszok. Olaszország pedig úgy gondolom, hogy a második félidő közepétől tartósan szinte a büntetőrúgásokra rendezkedett be, fölmérve saját fizikai képességeit. És akkor most Fabián Barthez. 87. válogatottsága. Buffonnak a 67. Barthez 32, Buffon 28 éves. Barthez és Cannavaro választanak. Láttunk már ilyet. Ezt vajon kijósolta meg? Na, elindul. Elindul a dolog. Gallas rágózik. Diarrának még mondanak valamit. Cannavaro. Buffon keze ahhoz elég, hogy megnyerjék a VB-t. Cannavaroé kell ahhoz, hogy fölemeljék a trófeát, mert ő a csapatkapitány. És akkor ugye jön a nagy kérdés. Hogyha Franciaország nyer, akkor visszajön Zidane átvenni a trófeát? Vagy mint a mérkőzésen kiállított, ő ezt már nem teheti meg. Barthez és Buffon, ők tudják, mindent megtettek, mindent megtesznek. Két világklasszis kapus. Mert már Barthez talán annyi bravúrt nem mutatott be ezen a VB-n, de mégiscsak 3 gólt kapott mindössze. És az ő idegrendszere, rutinja az olaszokkal szemben sokat érhet. Andrea Pirlo közeleg elsőként a büntetőponthoz Fabián Barthezzel szemben. Nekem van egy olyan érzésem, Pirlo az egyik legjobb rugó az olasz csapatban, hogy ő neki nagyon nem akaródzik ez a büntető lövés, ettől még belőheti. Emlékezzünk rá, a német Argentinon Ballack lépni sem tudott, mégis gólt szerzett 11-esből. Pirlo kezd, Olaszország vezetéshez juthat, valaki bedob a lelátóról egy labdát, Pirlót ez nem zavarja. Magabiztosan beemeli. Sansztalan volt Fabián Barthez, el is dőlt, és a helyére berúgta a labdát a kapus. Az egyenlítés nagy felelőssége és feladata Sylvain Wiltordon, aki a hajrában érkezett a pályára a 107. percben.
Jelet vár. Megkapja. És belövi. Ugyanolyan magabiztosan, mint Pirlo. Wiltord kiegyenlít. 1-1. Vajon van-e olyan tudományos felkészültsége Buffonnak és Barthesnek, mint volt Lehmannnak? Ugye 13 000 fáj, 2 év alatt az összes 11-es rugóját a világnak megfigyelték a németek, és a lábszárvédőbe kis papíron ott volt a tipp, hova kell vetődni. Jön Materazzi. Materazzi azt mondta, hogy ő biztosan rúgott volna a németek ellen is, de jobban örült neki, hogy Grosso és Del Piero elintézte. A kiállítást kiprovokáló Materazzi. A tüdőn fejelt Materazzi. A ballábas Materazzi és a góllövő Materazzi. Barthez ezt most érezte. De az Urbán recept eldöntötte, merre rúgja, és arra rúgta. Erősen, védhetetlenül. Hát az Zidánról azt mondtam, hogy azzal a kiállítással ledönthette saját szobrát. Vajon Dávid a szobrával mit csinál? Trezeguet, aki EB döntőt nyert már Franciaországnak 2000-ben. Wiltord mellett ő is csereként jött be, ugye? Buffonnal. És a kapufáról ez most nem vágódik be. Trezeguet kihagyja. Aki 6 éve megnyerte az EB-t, lehet, hogy elveszíti a VB-t. A világbajnok, Európa bajnok Trezeguet biztosra akart menni, Buffon elugrott balra, és ez a labda, ez nem pattant be. Nem, hogy teljes terjedelmével nem volt be, hanem szinte egyáltalán nem. Pirlo és Cannavaro. De Rossi közben a 11-es pontnál. De Rossi. Ez benn van. Körülbelül oda szánta a labdát Trezeguet is, ahova De Rossi rúgta. 4 mérkőzés után visszatér a könyöklő, és közelebb hozza Olaszországot a világbajnoki címhez. Abidal. Hátvédnek kell lőnie. Abidal azt is nehezen dönti el, hogy honnan fusson neki. Sportszárigazítás. Buffont hátrébb rendelik. Abidal. Nagyon higgadt. 3-2. De az olaszok nem hagyják ki, akkor Franciaország nem lesz világbajnok. Barthesnek produkálnia kell valamit, már pedig most Alessandro Del Piero jön. Buffon oda sem mer nézni, ott féltérden szinte a 16-oson belül. Egyiket sem nézte Buffon végig, a lelátót figyeli, és lehet, hogy ez kabala nála. Nem nézi, csak hallgatja. Alex. Nem gond. Tulajdonképpen még azt se lehet mondani, hogy Barthesnek bármelyik lövésnél esélye lett volna. Sokat gyakorolhatták az olaszok. Vagy tényleg ők jobban számítottak a második félidő közepétől erre. Egy lövésnyire a győzelemtől Olaszország. Ha Franciaország elhibázza a következő 11-est, a bal hátvéd után a jobb hátvéd jön, Willy Sagnol, Olaszország világbajnok. Ha Sagnol belövi, akkor folytatódik, de akkor is az olaszok vannak lépés előnyben. De az a távolabbi jövő, a közeljövő Sagnol lövése. Sagnol. Gól! 4-3. De
Kezdődik az utolsó sorozat, és egy francia büntető ebben nem ér 2-t. Ebben sem. Azaz. Az eredetileg támadó középpályás. A világbajnokságon az elitbe berobbanó. Igen képzett. Fábio Grosso belövi. Olaszország negyedszer is a világ tetején. Grosso! Gól! Olaszország 2006-ban világbajnok. Fábio Grosso az elődöntőt is megnyerte, meg a döntőt is megnyerte. Marcello Lippi elképesztő izgalmak után Olaszország a csúcsra ért. 5-ből 5 büntetőt, az a nemzet, amely eddig az összes büntető párbaját elvesztette a világbajnokságok történetében. És lehet, hogy a sors most picit visszaadta a 2000-es EB döntőt, de ez egy teljesen más mérkőzés volt. Azt David Trezeguet megnyerte Franciaországnak. Most a kapufa, amiről az anyag szólt, amely a felvezetésben, amely Zidánnak segített az első félidőben, hiszen a vonal mögé pattant a labda. Az 2 centivel magasabb, lehet, hogy 0-0-val játsszák végig az egész meccset. Most Trezeguet vigasztalhatatlan. Nagyon akart játszani. Kapott Korea ellen megalázó módon 1 percet. Togo ellen végig focizta. És nem. Bírálta a kapitányt. A játékostársak gyakorlatilag mellette voltak. Grosso pedig így örül a góljának. Már az elődöntőben a németek ellen lőtt gólja után azt mondták, hogy az a gólöröm csak Marco Tardelli 82-es VB-n megcsodált gólöröméhez hasonlítható. És itt Pirloék tudomásul veszik. Nincs tovább. Marcello Lippi. Ha elmegy pecázni és 3 napig nem fog semmit, akkor se fog szomorkodni, azt hiszem. Az olasz válogatott történetének 29. szövetségi kapitánya. Nem volt különösebben nagy játékos. 96-ban nyert bajnokok ligáját. Az Ajax ellen a Juventusszal. Ugye emlékeznek 11-es párbaj után, hogy aztán 3 BL döntőt elveszítsen. És Willy Sagnol szerintem odaadta volna azt a német kupa felemelését május közepén azért, hogy itt most fölemelje a világbajnoki trófeát. Peruzzi gratulál Buffonnak. Diarra nehezen veszi tudomásul. Nem tudom, ha Zidane pályán marad, ha nem csinálja azt a csacsiságot, mi történik. Mert akkor azért már nem volt hátra olyan sok idő. Gondoljunk bele, maga a kiállítás a 110. percben volt. Vélhetően rugott volna Zidane 11-es, de nem biztos, hogy Trezeguet helyett. Gilardino örül. Elképesztő. És 94-ben ugyanúgy sírtak az olaszok a brazilok elleni VB döntő után, mint most a franciák. Akkor a döntőben kop volt, most fop. Camoranesi a cipőjét. Wiltord megtapsolja a saját közönségét. A franciák ugyanis kivonulnak a szurkolótáborok elé. Nyilván külön kell választani a döntőn történteket a világbajnokságon történtektől, mert ezen a VB-n talán a legfegyelmezettebb csapatjátékot Olaszország nyújtotta, és döntőbe jutása nem volt érdemtelen. Itt a döntőben viszont a mérkőzés nagy részében azért, ha pontozni kellene, ahogy nem lehet. Lehet, hogy Franciaország győzött volna a második félidő és a hosszabbítás alapján. De Buffon kiszedett egyet a léc alól Zidane fejesénél, és most nem kellett, hogy védjen. Mert Trezeguet, aki bevarta a léc alá kegyetlen magabiztossággal 2000-ben Rotterdamban, most ugyanaz alá a léc alá nem tudta belőni a labdát. Camoranesi örül bent középütt De Rossival, és valamennyi olasz természetesen. Most egy széket bedobnak a kapuba, hogy jött be egy szék, hát nyilván nem magától, aki behozta. Minden esetre a jobb alsó sarokban pihen. És Trezeguet, aki úgy mehetett a Juventushoz 2000-ben az EB döntő után,
hogy nem nagyon szerették, de tudomásul vették, hogy egy jó játékos. Riberyt láttuk a képen. Most úgy ballag majd vissza, hogy lehet, hogy szétesik a Juve, hiszen ne felejtsük el, ennek az olasz válogatottnak hihetetlen lélektani mélységből kellett följönnie. Kitört az évtized vagy az évszázad legnagyobb bundabotránya náluk. 13 játékos klubja érintett végül. De hát volt Buffon kihallgatáson, Cannavaro is talán, vagy azt hiszem nála házkutatást tartottak. Megsérült ezen a VB-n az első számú védőjük, Nesta, csak úgy, mint 98-ban és 2002-ben. Eleve sérülten nem játszhatott az első meccsen Gattuso, és nem játszhatott Zambrotta. Az amerikaiak ellen szereztek egy öngólt az olaszok. Hozzáteszem, lehet, ha akkor Zaccardo nem talál a saját kapujába, akkor Zaccardo marad a VB-n a jobb hátvéd, és Zambrotta marad eredeti posztján, vagy évek óta megszokott posztján a balback pozíciójában, és Grosso nem került többet pályára. De Zaccardo öngolt rúgott, fölforgatta egy picit Lippi a védelmet. De Rossit azon a meccsen kiállították, 4 meccsre eltiltották. Inzaghi és Thierry Henry ölelkeznek össze. Camoranésit különben új külsővel láthattuk, ugye, mert valószínűleg babonája volt, hogyha megnyerik a VB-t, akkor megválik a hosszú hajától, és egy olló került, hát ahogy fodrász szék is talán a sarokba. Domenech gratulál az olaszoknak. Hozzáteszem, Oddo a csapat fodrásza, és akit ő megnyírt, az általában gólt lőtt a VB-n. És vajon Del Piero el tudja cserélni a mezét Zidánnal? Mert megtalálja egyáltalán Zinedine Zidane. Íme a berlini olimpiai stadion, ahol 36-ban Jesse Owens 4 aranyérmet nyert. Más idők voltak azok minden szempontból. Most a rekordtár letakarva, és a fű a főszerepben. Szóval rengeteg sérült az olaszoknál. És mondták, hogy könnyű ágra kerültek, de hát nem ők tehettek arról, hogy Ausztrália jutott nekik, és nem Horvátország, akitől Gigi Buffon nagyon-nagyon tartott volna, amely csapattól tartott volna. És utána még ugyebár Ukrajna is. De megverték a házigazdát, Németországot hosszabbításban, és legyőzték a 98-as világbajnokot büntetőpárbajban. Veretlen maradt Olaszország, ha nem is 100%-os teljesítménnyel nyert, mint 4 esztendeje Brazília, de általában nem 100%-os teljesítménnyel szoktak nyerni. És valóban nagyon sok minden erőt adott az olaszoknak. Az, hogy a sajtójuk kikezdte, az, hogy megdobálták őket a bundabotrány miatt a Covercianoi edzőtáborban. És mindent félre tudtak tenni, és a játékra összpontosítottak, és elhitték, hogy ebben az életben egyszer ők is nyerhetnek büntetőpárbajban. Barthez. Ki tudja? Ha azt mondja Domenech a VB előtt, hogy Kupi az első számú kapucs, lehet, hogy megfog egy büntetőt, sose tudjuk meg. És ez az olasz válogatott, amelyből azért kidőltek emberek, és nem csak a világbajnokságon, hanem a VB előtt is. És sokat bírálták ugyebár Lippit, hogy miért nincs itt Miccoli, Cassano vagy Vieri a csatárok közül, miért Jacinta jön. Mind a 21 mezőnyjátékosát használta Marcello Lippi. És ha van edző, amely, mondom, aki 3 BL döntőt elbukott, és ezen túltette magát, szóval ha van edző, aki megérdemli, akkor ő. És Raymond Domenech is szépen ráncba szedte ezt a francia csapatot, mert ki gondolta volna a Svájc és a Korea elleni döntetlen után, hogy Franciaország, amely izgult még Togó ellen is a továbbjutásért, majd VB döntőt játszon. Leült a székre Buffon, ha már egyszer ott van. Oddo az ölébe. Még jönnek egy páran. Amélia mutatja, összetörik a szék. Vagy a francia szívek. Azt gondolom, hogy az olasz válogatott ezen a világbajnokságon a legtöbbet tette azért, hogy megnyerni ezt a világbajnokságot. Vagyis arra gondolok, hogy nem igazán játszottak látványos focit, nem igazán volt közönségszorokozó játékuk, viszont roppant hatékony volt és eredményes. Nagyon sok mérkőzést nyertek meg egy góllal. Itt a végén a döntőben, ahogy említetted, én úgy értem, hogy ha ez pontozatos sportág, akkor a francia csapatnak kellett volna nyerni. Sokkal többet tettek azért, hogy megnyerjék ezt a mai mérkőzést. Nem így alakult, az olasz csapatnak bejött ez a védekező taktikája, elúzták a büntetőkig, ahol már ugye
futball szerencsés játéka a büntető meg tudták nyerni. Az biztos, hogy nem érdemtelenül nyerték meg, mert tényleg nagyon sokat tettek azért, hogy ővék legyen a világbajnoki cím. A sok bajból még Totti Baka sérüléséről el is feleltkeztem, aki ezen a VB-n egyszer odaállt a büntetőponthoz és Ausztrália ellen tovább rúgta a csapatát, pedig akkor ugye az olaszok voltak Materazzi kiállítása miatt emberhátrányban, mert nem csak De Rossit küldték ki a pályáról ezen a VB-n, hanem Materazzit is. És most az egyik legjobb rugó, Totti, nem volt már a pályán, és a másik ötbe rúgta. És még egyszer mondom, nem tudom önök közül ki hány éves, de hadd ismételjem meg, hogy 21 éves koráig Fabio Grosso amatőr csapatokban szerepelt, Djibril Cissé a képen, aki ha nem sérül meg, akkor itt van a VB-n, és 2 csatárral játszik Franciaország, nem egyel az egész világbajnokság során. Mennyi ha ezen a VB-n is. Lippi kimenekíti Gattusót, aki valamit megért. Szóval mondom, 21 évesen Grosso amatőr, 25 évesen mutatkozik be a Serie A-ban, mert egy Pieri nevű balhátvéd elment Udinézéből, és fejéhez kapott Szersz Kozmi, és azt mondta, hogy kipróbáljuk, ez a Grosso gyerek mit tud, és válogatott lett. És kiharcolt egy 11-est Ausztrália ellen, rugott egy gólt Németország ellen, és bevágta a sorsdöntő büntetőt Franciaország ellen a döntőben. Nem tudom, hogy 2 hónap múlva Grossónak, amikor megszületik a fia, mi lesz a neve. De mondjuk a World Cup Grosso nem hangzik olyan rosszul. Trezeguet. Kevés ember van lenne az ő helyében most. Hányszor rúghatott mondjuk edzésen a Juventusban, akár csak fogadásból is büntetőt Buffonnak. És Buffon már feküdt Gattuso gatyában. Azt mondja, lassan 11 óra van, úgyhogy ha leveszi is egy karikával, egy 18-assal meg lehet mutatni. De ő inkább fölöltözik, hiszen a díjátadás következik. Raymond Domenech. És ez is nagyon furcsa. Most ez a szakvezető, akit nagyon-nagyon sokan bíráltak, és aki járta azért a maga útját, a játékosokkal, a síró Türámmal együtt most bemegy az öltözőbe, és leszidja Zinedine Zidánt, hogy miért csináltál ilyen hülyeséget? Ki tudja. Olaszország minden esetre 25. meccsén is veretlen maradt. Lennart Johansson, az UEFA elnöke. Először a játékvezetőket díjazzák. Hozzáteszem, Sepp Blattert, a FIFA elnökét most sem látom. Ő a díjátadásnál nem segítkezik. Elizondo belefutott ezekbe a piros lapokba, rendesen, Rooneyéba és Zidánéba. És ugye itt volt egy 11-es, volt egy franciáknak azért inkább meg nem adott 11-es a második félidő elején. És jön majd Cannavaro, de ő csak a legvégén. Most el kell magyarázni az olaszoknak, hogy mi történik majd. A második helyezett Franciaországot szólítják. A döntővesztesét. Barthez vezetésével érkeznek. Mindent megtettek. Henry, aki nyilván szintén rugott volna büntetőt, ha nem kell őt lecserélni. Minden esetre azt hiszem, ha Franciaország lakosságának azt mondják a VB elején, hogy második lesz a csapat, akkor elfogadta volna, de Makalele mozdulata tökéletesen jelképezi azt, amiről tegnap a stúdióban a német-portugál mérkőzés kapcsán már volt szó, hogy a második helyezett az nem elégedett soha. Főleg, ha így veszíti el az első helyet, a VB trófeát.
Itt egyelőre szomorúak a franciák, és ez teljesen érthető, és nagyon-nagyon közel álltak hozzá, hogy történetük során másodszor is világbajnokok legyenek. Ami Jacquetnek sikerült, az Raymond Domenechnek nem jött össze. Franciaország ezüstérmet nyert. Hozzá kell tenni, hogy a francia válogatottnak 58-ból és 86-ból volt már bronzérme, 98-ból pedig világbajnoki címe. Változatlanul 7 ország belügye a világbajnokság. Ugye Európa egyenlített Dél-Amerikával szemben 9-9-re áll 18 VB után a csata. Uruguay nem jutott el, mint világbajnok erre a VB-re. A másik 6 korábbi világbajnok viszont ott volt a legjobb 8 között. Franz Beckenbauer gratulál Vieira-nak. Tehát volt olasz kapufa az első félidőben, ha az lejjebb megy. Ki tudja, mi történik. Minden esetre természetesen a 69 000 néző nem mozdul. Hát, hogy mennyi fotós van, ezt ki tudja megmondani. 3100 újságíró, televíziós, illetve fotós kapott a döntőre akkreditálást. Ezért csak 69 000-en a fináléban. Franz Beckenbauer, ő kapott egy aranyabb színű érmet. Játékosként is, meg edzőként is. De ő is vesztett VB döntőt 86-ban, hogy aztán 90-ben nyerjen. Lehet, hogy Domenechnek is 2010 és Dél-Afrika hozza meg az áttörést. Vajon a csillagok tényleg így akarták? És ilyenkor nagyon-nagyon magányos tud lenni Raymond Domenech. Meg minden, úgymond vesztes edző. És akkor a hangos beszélő, mikrofonos kollégánk a világbajnokait szólítja az olasz válogatottat. Nem tudom, mindenkit mutatnak-e, tehát elmondom. Gigi Buffon, Fabio Grosso, Fabio Cannavaro, Gennaro Gattuso, Luca Toni, Francesco Totti, Mauro Camoranesi, Gianluca Zambrotta, Simone Perrotta, Andrea Pirlo, Marco Materazzi, Cristian Zaccardo, Daniele De Rossi, Andrea Barzagli, Alessandro Del Piero, Alberto Gilardino, Angelo Peruzzi. Camoranesi ezzel a haja, hogy néz ki. Alessandro Nesta, Marco Emilia, Vincenzo Iachinta, Simone Barone, Filippo Inzaghi és Massimo Oddo a 23-as keret tagjai. És nagyon-nagyon ráfért az oroszokra ez a siker, mert rendbe tehetik igazán a morális válságba került futballjukat. Iachinta, Inzaghi simogatta meg a kupát, amelyet egyébként olasz mester készített, hiszen az eredeti Jules Rimet kupát azt 70-ben harmadszor is megnyerték a brazilok, és aztán el is lopták ugye tőlük, nincs is meg, és akkor készítettek egy új trófeát, amely noha nem túlságosan nagy, mégis a világ egyik legértékesebb ereklyéje. Alig 37 centi, 36,8 centi magas, 6175 gramm, 18 karátos arany. Silvio Garzannigának hívták, ha jól olvasom itt a tervezőjét, és idén elvitték 28 ország 31 városába, január 6-a és április 10-e között. Több százezren tekintették meg, de így hozzányúlni senki nem nyúlhatott. Wayne Rooney, mikor megnézte, azt mondta, hogy én ezt egyszer meg fogom fogni. Hát nem ma. Materazzi majdnem kiharap belőle egy darabot. És akkor majd jön Fabio Cannavaro, aki szerintem lehetséges, hogy így a világbajnokság legjobbja is lesz, hogy Zidánt kiállították, hogy Combi, Meazza és Zoff után negyedszer olaszként átvegye a trófeát. Minden idők egyik legszervezettebb világbajnoksága után. Még azért helyezkedni kell egy kicsit. Materazzi már mindent kitalált, elővarázsolja a cilinderből, betette a meze alá, és Lennart Johansson, az Európai Labdarúgó Szövetség elnöke adja át, nem pedig Sepp Blatter, a Nemzetközi Labdarúgó Szövetség, a FIFA elnöke. Cannavarónak gratulál Franz Beckenbauer,
és Fabio Cannavaro elzavar onnan mindenkit. Föláll a pódiumát, nem így tervezték persze. És a csók után kezdődjön a tűzijáték. Olaszország hivatalosan is a 2006. évi labdarúgó világbajnokság győztese. Hihetetlen izgalmak, elképesztő mérkőzések után. Minden idők második legnézettebb VB-je volt, de minden idők második legkevesebb gólja esett itt átlagban ezen a világbajnokságon. Megszületett a 2000. gól, ugye Albeck révén, a svéd angolon. Ronaldo 15 góllal átvette a góllövő listán a vezetést. Gólrekord volt a nyitó meccsen, a német-kosztarikai 4-2. Cambiasso gólja az argentin szerben 24 passz után, ez is rekord. Sok ázsiai csapat nem jutott be a legjobb 16 közé, hiszen volt afrikai, volt a CONCACAF zónából, Európából, Dél-Amerikából és Ausztráliából is. Világrekord a 4 piros és 16 sárgalap a portugál-hollandon, és még sorolhatnánk, hogy láttuk a 40 éves Bumnigel, de nem láttuk a 17 éves Walcottot játszani. Megsérült Jan Koller és Michael Owen, Ronaldinho és Lampard az elmúlt év két legjobb játékosa, talán 10 értelmes megmozdulást nem tudott fölmutatni. Több mint 200 országban 30 milliárdan látták összesen, és a 3 millió helyszíni jegyért 30 millióan versengtek a világon. Rengeteg magyar is itt volt, eljutott a döntőre is, kívülállóként, nézőként. Remélem egyszer megadatik nekik, nekünk, hogy újra megtudjuk, milyen érzés itt lenni, és ha nem is fogni ezt a serleget, de legalább lenni. 1962 után most lett legkevesebb góllal gólkirály valaki, Miroslav Klose, ugye 5 találattal. És a VB jelmondata, a Time to make friends, itt az idő a barátkozásra, hogy barátokat szerezzünk, az elérte a célját. A világ legjobbja Olaszország lett. Honnan indult ez a VB ugye 30-ban? Úgy fogdosták össze az országokat, 13 ország ment el mindössze Montevideóba, ahol még a VB alatt épült a stadion. Egy városban, ugye összesen 3 helyszínen, és most 2006-ra nincs békeidőben olyan dolog, ami ennyire megmozgatná az emberek érzelmeit, mint a futball, a labdarúgás. Holnap ugye kihirdetik, hogy ki lett a világ legjobbja. Ma bejelentették, hogy a világbajnokság során valamennyi doppingvizsgálat negatív eredményt hozott. Tehát teljesen tiszta VB volt. És az olasz himnusz hangjaival mi magunk is elbúcsúzunk, mert kétségtelen, hogy ezt a világbajnokságot óriási élmény volt, feltételezem, televízió készülékek előtt is nézni. De mi természetesen kollégáink nevében, Urbán Flórián nevével, aki együtt ültünk itt jó néhány mérkőzést, nagyon reméljük, hogy azért élvezetes volt hallgatni is néha. Berlin ezzel köszöni a figyelmüket. Nyilván a képeket még látni fogják, ahogy Jacinta markából Grosso kiragadja szinte a trófeát, és aztán jár körbe. Mi ehhez viszont most már nem tudunk többet innen hozzátenni. Viszontlátásra, kellemes szórakozást az est hátralévő részéhez. A siker titka egy jó csapat. A FIFA labdarúgó VB és a közvetítés támogatója a Magyar Telekom. A foci VB meccseit a Tipmix támogatja, mert biztos benne,